Magyar könyveket gyűjt az Oktávián Góga Kolozs megyei könyvtár. Máté Erzsébet könyvtáros a vendégem. Jó napot kívánok! Erről lesz szó a következő 10 percben. Köszönöm, hogy elfogadta meg kívánást. Jó napot kívánok! Örömmel fogadtuk a hírt, és érdeklődve, meg hát kérdezgetve is, hogy ez miről szól, miért fogad könyveket, ugye egy könyvtár, mi a háttere, meséljen erről a projektről. Vagyis, hogy mi a meglepetés. Mi a meglepetés? Kérdés lett volna, igen. A meglepetést egy kicsit későbbre hagynám. Mi rá vagyunk kényszerítve arra, hogy segítséget kérjünk a lakosságtól. 2019 a könyv éve. Ugye ez most már törvényileg. Azelőtt is mi a könyvtár, a közkönyvtár fölhívtuk az olvasás fontosságára a figyelmet, az idéntől ez most már törvényszerű. Ezzel párhuzamosan a könyvtárokat ugye arra kötelezik, hogy 2017-től elektromos, tehát online platformon intézik a közbeszerzést. Ez a SICAP rendszer. 2017-től mi nagyon nehezen szerezzük be a könyveket, tehát az újdonságokat. Meséljük el, hogy mit jelent ez, tehát hogy a hallgatók értsék, hogy milyen fajta problémákat implikál ez a történet. Ugye a könyv, annak megjelenése, követése, a tematikák szerinti becserkészése a könyvtáros számára, ez egy testközeli állapotot jelentene. Volt. Ugye? És ez radikálisan változtat radikálisan ezen, és gondolom, változott. Hogy a könyvek öltött összegeken is meséljen akkor erről. Tehát 2017 előtt kimentünk mi a könyvtárosok könyvásárba, hogy benéztünk könyves üzletbe, megnéztük a könyveket, mi az ajánlat, és kedvezményeket kaptunk, úgy vásároltunk, amikor voltak ezek a nagy akciók, ugye mi közkönyvtár vagyunk, tehát ezek a nagyon olcsó szerelmes regények, amilyen nagyon-nagyon megy, tehát azt milyen nagyon-nagyon kedvezményes árba vásároltuk meg. A módosítás óta nekünk erre lehetőségünk nincs. Csak azoktól a cégektől, azoktól a kereskedőktől tudunk vásárolni, akik feliratkoztak erre a platformra. Konkrétan, tehát azelőtt ezeket a könnyű, olcsó könyvtárhoz tartozó kiadványokat olcsón vettük meg. Most meg 6-szoros, vagy 10-szeres, vagy 20-szoros árban. Tehát mielőtt a meglepetésről beszélnék, ezt akarom elmondani, hogy nagyon jó, hogy a könyvével, ez törvény, erre törvény van. De akkor a könyv... Tegyék lehetővé. Akkor tegyék lehetővé, hogy a könyvtárok partnerek legyenek ebben. Van erre? Ugye van egy vonatkozó normatíva, amely szabályozza a beszerzést. A beszerzés, hogy átlátható legyen, ugye ez nagyon ez jó dolog, ez a pozitív része, de ez ne a könyvekre vonatkozzon. Mert egy közkönyvtár, és minden könyvtárnak. Ugye az a lényege, hogy napirenden legyen az újdonságokkal. Mi egy olyan réteget szolgálunk ki, akinek nem lesz, vagy nincs pénze arra, hogy vásároljon, akkor minket nem lehet abba akadályozni, hogy fél éves vagy éves késéssel vásároljunk ez a nagyon-nagyon bonyolult rendszer miatt. Felhívhatom a képviselők figyelmét egy kis módosítással. Tehát, hogy a könyvtárakra ez a rendszer a könyvbeszerzés módjára nem vonatkozzon. Volt ezzel kapcsolatos megkeresés? Konzultáltak? Próbáltunk, igen, nagyon széles körben. Igen. Lehetséges, hogy elérjük. Lehet egy ilyen módosítás kieszközölni. Ha majd konkrétan meg lesz, akkor majd értesítjük a sajtót is valószínűleg. De minél hamarabb, mert nagyon-nagyon csúszunk. Ezért kértük a kolozsvári lakosság segítségét is, hogy mi ezt a meglepetést, amit ugye most már hivatalosan itt önöknél először mondok el, hogy ennek a megvalósításában segítsenek. És akkor nevezzük meg. Hogy miről van szó. Egy magyar sarok nyílik a megyei könyvtár főszékhelyén, a Dorobanci 104 szám alatt,
ami multikulturális központként fog működni. Ez azért nagy hír, mert utoljára egy kis magyar részleg 84-ben volt, és azóta nem működött. Tehát nekünk ideig is voltak magyar könyveink, de bizonyos részlegekben szanaszét. Na most ezeket mi egybegyűjtöttük, és nem csak arról szól, hogy nekünk most egybegyűjtött könyveink lesznek, hanem magyar nyelvű tevékenységeink. Ami... Nem csak egy kartótiék lesz ott, hanem élettel telik meg az a tír. Hát meséljen erről, hogy milyen fajta tevékenységben gondolkodnak. Kinek célhoznak meg? Igen, tehát hol is kezdjem? A kisbabáknál? Ugye, tehát az olvasás szeretetére fölni a figyelmet. A megyei könyvtárban 3-4 évvel indult egy ilyen tevékenység, hogy kisbabával a könyvtárban. Tehát egész karonülő kisbabák, eljönnek a szanyukák, elhozzák, és mi felolvasunk egy 5-10 perces kis mesét, miközben ők játszanak, az ott valahol nekik megmarad, ugye. Na most ilyen tevékenységünk is lesz magyarul. Emellett nyelvgyakorlással is foglalkozunk, tehát elkezdtük tavaly előtt már román nyelvet tanítunk, gyakorolunk magyar gyerekekkel, házi feladatokat oldunk. Kamaszoknak lesznek tevékenységeink, felnőtteknek, időskorúaknak számítógépes kezelés, ilyen bevezető oktatás magyarul. Mondhatnám még, tehát így kapásból ezek azok, ami minket jelen, ezt még mi bővítjük, és együttműködünk majd az iskolákkal. Erre van kapacitás, vagy a kollégák száma is nőni fog? Reméljük, hogy ha jól dolgozunk, akkor kollégák száma, igen. A program ugyanúgy, mint eddig is, ugye reggel 8-tól este 8-ig lesz, tehát bármikor meg lehet minket látogatni. Azért elmondanám, hogy ez pontosan hol van, tehát a Dorobán Cilor 104, és a harmadik emeleten lesz. A hivatalos megnyitó pedig március 21-én, 11 órától egy gyerekprogrammal kezdünk, a Puxinkház fog eljönni és előadja Jancsi és Juliskát, majd a hivatalos megnyitója az este 18 órától. De remek, hát akkor ez egy nagyon közeli esemény, amiről hírt adunk. Térünk vissza egy picit a közbeszerzés problémájához. Ugye említettük, hogy itt lényeges eltérések vannak a korábbi rendszer és a mostani között olyan szempontból, hogy sokkal nagyobb összeget kell kifizetni alkalmanként. Ugye ki van szolgáltatva az intézmény annak, hogy 2-3 kínálatból válogathat, és ez így szűkíti gazdaságilag is a lehetőségeit. Konkrétan ez összegekben mit jelent? Mondjuk, ha nem is a ponyva regényekben gondolkodunk, hanem vannak olyan könyvek, amelyek ugye egyébként is drága. Tehát, hogy összegben, mármint a könyvtárnak, hát a tehát különbség. Amíg azelőtt mondjuk egy bizonyos fix összegre meg tudtunk venni, mondok csak így, hogy érthető legyen, megvettünk egy 500 könyvet, na most ugyanabban az árban lehet, hogy csak 100-at tudunk megvenni. Tehát, aki jelentkezik ezen a online felületen, tehát hogy megengedheti magának, mert ide le kell tenni egy előző összeget, tehát ugye, hogy... Ez már önmagában problémás, hogy kikerül rá, igen. Ez egy szűrés, és kedvez azoknak a cégeknek, amelyek ugye erősebbek a piacon. És tudjuk azt, hogy a magyar nyelvű kiadványokat, akik kiadják, a kiadók, hát nem mindegyik dolgozik olyan hatalmas, hogy összege, hogy megengedhesse hogy magának. Igen, hogy így van. És ez nekünk óriási hátrány lesz. A könyvtár nagyon nyitott arra, hogy a magyar közösség fele, tehát hogy nem csak tevékenység, beszerzésben is. Minket elsősorban a statisztika köt. Jelenleg 4,3% az olvasóknak magyar. Most ezzel az intézménnyel, tehát ezzel a részlegnek a megnyitásával most akkor lehetőségünk van arra, hogy még jobban felhívjuk, jelen legyünk, még több magyar jöjjön. De hogyha köt minket ennyire ez a rendszer, akkor nem jelenti azt, hogy nekünk a magyar nyelvű állományunk automatikusan fog nőni. Miben segíthet a publikum? Ugye könyveket várnak, ezt hogyan képzelték el logisztikailag? És milyen típusú könyvek
mehetnek oda? Tehát ugye mi közkönyvtár vagyunk, ahogy mondtam, tehát minden belefér, gyerekkönyv, könnyű olvasmány, tudományos munka, minden belefér. Annyi az egy kérésünk, hogy a 2010-től errefele megjelent könyveket hozzanak be, tehát a szerzők, akinek otthon még valahol akad egy-két darab a tisztelet példányból, igen, hogy azt hozzák be. Mert mi ugyan kapunk köteles példányokat, de hogyha csak egyet kapunk, az nem fog bekerülni a forgalomba. Tehát ezt nem lehet hazakölcsönözni. Ezért is felhívjuk a figyelmet, tehát segítsenek. Akkor ez mehet üzenetként, ugye szakmai műhelyekhez, igen, kiadói joggal rendelkező, akár civil, akár nem civil szervezetekhez, magánkönyvtárak, ugye nagyon sok van, ami hát úgy van, de nem használják, nem tudnak amit kezdeni vele, akkor ez egy nagyon jó alkalom, hogy közkincsé váljon. Hol lehet információkra leállni? Hogyan? Kit keressenek? Hát a honlapunkon, a bjc.ro, ugye a könyvtárnak a honlapján is fenn vannak. Aztán a sajtónak köszönöm, nagyon-nagyon sokat segített. És akinek kérdése van, hát megadok egy e-mail címet, és arra nyugodtan lehet írni. erzsébet.máté@bjc.ro. Tehát erre nyugodtan lehet írni, és hát örömmel és reménnyel zárjuk, még egyszer mondjuk el a megnyitónak az időpontját. Tehát akkor a megnyitó március 21-én, 11-től a gyerekeknek, és a hivatalos megnyitó este 6 órától. Sok sikert kívánok hozzá, köszönöm szépen. Köszönjük szépen.